A Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetem és a Comsignia Kft. Évtizedes együttműködése új szintre lépett. December 4-én ünnepélyes keretek között nyílt meg a Kovács József Laboratórium, a BME villamosmérnöki és informatikai karán, a hálózati rendszerek és szolgáltatások tanszékén. A laboratórium névadója Kovács József, a Comsignia Kft. Fiatalon elhunyt társalapítója és vezérigazgatója. Az új létesítmény egyedülálló, innovatív környezetet biztosít a járműinformatika és a modern V2X járműkommunikáció iránt érdeklődő tehetségek számára. A labor létrehozása a Kovács József Emlékalapítvány és a Comsignia Kft. Jelentős támogatásával valósult meg. A cég nagyértékű csúcstechnológiás hardverekkel és szoftverekkel járult hozzá a fejlesztéshez. Ezek a berendezések megegyeznek azokkal a negyedik generációs V2X járműfedélzeti és útinfrastruktúra egységekkel, amelyekből több ezer működik az Egyesült Államok számos városában. Ez a támogatás egy évtizedes együttműködés folytatása, mely Jós kezdeményezésére indult 2016-ban a Comsignia BME HIT V2X kutatócsoport megalakulásával. A 9 számítógépes munkahellyel és 5 AI alapú szerverrel felszerelt labor célja, hogy a hallgatók a legújabb piaci szabványokat támogató eszközökön keresztül szerezhessenek versenyképes tudást. A Comsignia elkötelezettségét mutatja, hogy számos jelenlegi kollégájuk érkezett a BME-vel közös gyakornoki program keretében. Dr. Bocsárdi László tanszékvezető házigazdaként megköszönte a Comsignia elkötelezettségét a hallgatók képzésében és a világszínvonalú eszközök biztosításában. Dr. Edelmayer András, az Emlékalapítvány elnöke, az innovatív és inspiráló környezet fontosságát hangsúlyozta a mérnökképzésben. Takács András, a Comsignia társalapítója és operatív igazgatója, Kovács József szakmai elhivatottságát állította példaként a labor jövendő használói számára. Dr. Imre Sándor dékán köszönetét fejezte ki a Kovács József Emlékalapítványnak, amely a karral együttműködve a jövőben szociális támogatást is nyújt a rászoruló VIK hallgatóknak. Dr. Bokor László, a labor operatív vezetője, a fokozatos, kompetencia alapú építkezés erejét emelte ki a BME és a Comsignia évtizedes együttműködésében. A Kovács József Emléklabor nem csak egy kutatási központ, hanem egy inspiráló emlékhely is, amely nyitva áll az érdeklődő diákok előtt a BME informatikai épületének második emeletén, segítve a magyar műszaki tehetségek kibontakozását.